itt titán. Engedjétek ki az oxigént a világűrbe, és az égés megszűnik. Kezdhető egy buszon. Hol áll meg a busz? 2011-ben vagyunk. Csuklós buszon, aki megy a... Ki? Az a szarkéka. Az. Hát nem láttad, ami után ment? De az én mondom, hogy az hogy jut oda? A pesti busz. Az Pesti busz kimegy oda. Tényleg? Aha. Én már benéztem a diófát. Na most Doom nézetben vagyunk, úgyhogy most mindenki ügyesögön, mint hogyha FPS nem, pedig az. Látjátok, itt van, figyelj. Várjuk, ilyen gyökettől egy... Na várj, most iszunk, és akkor Redneck Rampage van belőle az adat. Mondjuk az enyém üres. Mi az, hogy üres? Hát elfogyott. Isztok ti is vadászt? Egészséget. Még nem vadászunk. Akkor mindenkor, úgyhogy majd... Akkor most csak így kéz van. Vegyél valamit a kezedbe, egy kést vagy egy... Vagy egy fejet. Várjál, kinyitjuk. És most jön az, amit éveken keresztül gyakoroltam. Hajlá! Ezt lássuk. Hát mondjuk nem tökéletes, mert válság miatt ezek a orosz. Jó. Ráfogjuk. Na. Yeah. Na, szétnézünk a környéken.